A sarkantyús csizma. De mondhatott nekem az édesapám, amit akart. Én már az ősök kincsével álmodtam azon az éjszakán. Odaült a lidérca vánkosom sarkára, és sugdosott mindenféle szépeket. Azt a kincset neked kell megkeresni, Gergő. Hely, szegény világ, vetett tágy, akkor lesz szám csak jó világ a malomházban. A kincs felén árpacukrot veszünk, azt szopogatjuk egész nap. A másik felén megcsináltatunk egy létrát a bolyóka áccsal, azt neki támasztjuk a tejútnak, és azon lesz föl sétálgatunk az égbe. Hol a Marika jön le mi hozzánk, hol mink megyünk fel ő hozzájuk. Olyankor én mindig ünneplő ruhában leszek, és olyan új kalapom lesz, amelyiknek a pántlikájára gőzös lesz varva. Mikor én azzal köszönök az angyaloknak, azok mind azt kérdezik Marikától. Ugyan ki fia csikaja ez a szép kalapú kisfiú? Arra Marika azt mondja, az bizony az én bátyókám, a malomvári Szűcsnek a fia. Malomvár. Ez az elnevezés nagyon megtetszett nekem. A környéken ugyancsak malomháznak hívták a házunkat, mely az öregapám idejében még szélmalom volt, de hiszen ha jól megnézi az ember a gömbölyű vastag falával, a keskeny ablakaival, a félrecsapott süvegével, csak ugyan egész várformája van ennek. Hogy egy kicsit meg van rodgyanva, az nem baj. A megtépázott tető meg a falak bomladozása pedig még jól is áll neki. Annak a lyuknak a párkányán, amelyikben valamikor a szeles tengely hordozta a vitorlákat, valami madár hullasztotta magból, ecetfa nőtt. Az volt a süvegen a bokréta. Volt, ami környékünkön várom éppen elég, ott volt a macskavár, a saskő, a támadivár. No, azokhoz képest bátran nézhettem a malomházat malomvárnak. Nem sokkal voltak azok omladozóbbak őnála. Persze a malomvár annyival külön volt, hogy ebben mi laktunk. A mazokban pedig bagolyfiókák visítottak, de emennek a padlásán én voltam a gazda. Legjobban szerettem kiülni a szelelőjukba, az ecetfa tövébe, és lógatni a mezítelen lábamat az öreg falon. Aranyszemű gyíkok laktak a fal repedéseiben, azok mindig előbújtak, ha sziszegtem nekik, s napégette lábamon, csak olyan bátran futkostak, mint a meleg barna falon. Soha még a kincsről nem hallottam, nekem eszembe sem jutott, hogy az ember nyáron is csizmába bújtathatja a lábát. A halom, amelyiken a malomház állott, közelebb volt a temetőhöz, mint a városhoz. Ott bizony leginkább csak magamformájú mezítlábas fiatal urak élték világukat. Hanem amióta Küsmödi megbárósított, azóta eszembe vágódott, hogy a túribíró fiának milyen szép sarkantyús csizmácskája van. Hát én nekem miért ne lehetne olyan? Az ő apja bíró, az enyém meg báró. Aztán az is eszembe jutott, hogy futná is csizmára az én keresetemből, mert azért, ha kicsi voltam is, foglalatoskodtam már én akkor is többféle mesterséggel. Kenyérsütögető asszony kenyeres kosarát kihordtam a piacra. Egy garas. Kesekalaposék malackájának porcfüvet szedegettem. Másik garas. Sántabognárékhoz kereket gurítottam. Harmadik garas. Hollóasztaloséknál a forgácsot összesöpörgettem. Negyedik garas. 3 lyukas tarisznyába nem férne, amennyi pénzt keres ez a gyerek, dicsért meg érte sokszor édesszülém. Úgy is kell, biztatott édesapám. Abból veszünk neki jövőre olyan ABC-s könyvet, hogy maguktól a fejébe mennek belőle a betűk. Erre a biztatásra mondtam aztán ki egyszer a szívemen valót. Inkább sarkantyús csizmát vegyen nekem édesapám. Tám fázik a lábad, gyermekem, nézett rám édesapám csodálkozva. Elszégyeltem magam, mert olyan meleg nyár volt, hogy még a békasó is izzadt az országúton. A bírófia is sarkantyús csizmában jár, vallottam ki neki vörösödve. Azt nem mertem kimondani, hogy akkor a báróénak is az dukál. Jaj, fiam! Az teheti, mert az úrnak született. Látod, a kis csirke is szeretne olyan magasra röpülni, mint a fecskefiók, de nincs neki hozzávaló szárnya. Édesapám elment dolgára, de bizony nekem nem esett jól többet a dolog. Szégyeltem a mezitlábasságom, de hát nem dughattam el a lábam sehova. Pedig értettem, hogy még a kakas is engem csúfol a sövény tetején. Kikerikik, kikeri, mezitlábas, gyere ki! Mikor a sánta favágónak segítettem a fűrészt húzni, ez is kedves mesterségem volt, hallottam, hogy a fűrész egyre azt csikorogja. Kis csizma, kis csizma! El is eresztettem a fűrész végét azonnyomban. Elég nekem a magam baja, ha ő nem csúfolódik is. Hiába kiabált utánam a favágó, hé, öccse, hát a napszámot is itt hagyod. Könybelábadt szemmel mentem ki a piacra, hogy a kenyeres néni talicskáját hazatoljam. Hát alig indulok el a talicskával, elkezd nyikorogni a kereke. Nincs néki, nincs néki. Kenyeret, kosarat, talicskát, nénit otthagytam az út közepén. Szaladtam haza, bújtam a sarokba, ott is a fal felé fordultam, hogy se lássak, se halljak semmit ebből a csúfolódó világból. Egyszerre csak elketyegi magát az óra a fejem fölött. Sarkantyú, sarkantyú. De már erre igazán sírba fakadtam, s még este is elelpityeregtem magam az ágyban. De legalább aztán reggel sarkantyú pengésre ébredtem. Itt a csizma, fiam! Édesapám állt az ágyam mellett. Kezében a sarkantyús csizma, de milyen csizma! A bíró fiájé csupa telekes bocskor emellett. Orra csuka orrú, sarka magas sarkú, hát még a sarkantyúja. Csillogott-villogott a napsugárban, hogy káprázott bele a szemem. Arany ez, ugye, édesapám? Ezüsttel futtatott, aranytól szalajtott, tréfálózott apám, hanem aztán komolyra fordította a szót. Itt a csizma, megvan a kívánságod. Az én kívánságom pedig az, hogy ezután mindig csizmában járj, mint a bíró fia. Magam sem akartam egyebet, mint mindig csizmában járni. Mikor fölhúztam, éreztem, hogy most már igazi báró vagyok. Pengett a sarkantyú, ragyogott a csizma, hogy hanyatt esett rajta a napsugár. Bezzeg nem csúfolódott most a kakas, inkább ő szégyelte magát, mert térdig dugta a lábát a szemétbe. Ide nézzel, János bácsi! Petykélkedtem ki a favágóhoz, s megfogtam a fűrészt, hogy majd munkába kezdünk. Az öreg azonban mérgesen rám mordult. Odé, burfi! Fogadtam már másnap számost. Se baj, gondoltam magamban, s kibillegtem nagy kevélyen a kenyérpiacra. Itt már mutogatni se kellett a csizmát, magától is mindjárt észrevette a kenyeres nénike. Tyű, de nagy úr az úr, adjon egy garast, mert én ugyan nem adok többet neked, hiszen csak nem tolsz talicskát sarkantyús csizmában. Ez már jócskán leharapott a kevélykedvemből. Hát még az asztalos műhelyben hogy elszontyolottam. Forgács söpörgetés közben úgy belepte a por a csizmát, hogy rossz volt ránézni is. Hanem azért mégis akkor jártam legrosszabbul, mikor a kútra mentem vízért, a mi tetszik boltoséknak. A sarkantyúm taréja beleakadt a kút kávájába, s úgy vágódtam el, hogy tám még most is sajog bele a nyakszírtem. A cserépkorsó úgy szétugrott, hogy még cserepe sem maradt. Nem ismertem azóta se a házuk tájára menni, ami tetszik boltoséknak. Van csizma, ketyegte otthon az óra, de nem volt most már semmi örömöm a gyönyörű csizmában. Örültem este, mikor lerúghattam, s elszomorodtam reggel, mikor megint föl kellett húzni. Kenyér után nem járhattam sarkantyús csizmában. Hát kimentem a gyepszérre métázni. Persze nem volt az az ügyetlen gyerek, aki engem hátba ne talált volna, mert sarkantyús csizmába nem lehet szaladni. Indultam a patakra, ne felejtsed szedni, de vissza kellett fordulnom, hiszen mind elázott volna a drága sarkantyús csizma. Fecskefarkú pille incselkedett velem az orgonabokron, de hát sarkantyús csizmában nem lehet pillét fogni. Folyt az orromvére, mire hazaértem. Hát még arra, hogy megerett, amivel otthon fogadott édesapám. No, fiam, mit szól a szép csizma? Gyere, mutassuk meg a kukoricaföldön is a seregélyeknek. Majd meglátod, milyen jó mulatság kukoricát kapálni sarkantyús csizmában. Nem macskaugrásnyira volt hozzánk a kukoricaföld. Égette a lábam a csizma, s mire kiértünk, forgott velem a világ. Hely, ha én még egyszer mezitláb járhatnék, dehogy lennék én többet báró. Nem győzöm nézni ezt a szép csizmát, mosolygott apám a bajusz alatt, s a markomba nyomta a kapanyelet. Nézzük, no, hát a dolog hogy mondja benne. Kis játékkapa volt az én kapám, a nekopogi kovács kenyeres pajtása volt az apámnak, attól kaptam ajándékba. Máskor játék volt bele a munka is. Most azonban egyszerre elnehezedett a kezemben, mint az óriások vasbuzogánya. Nem esett kezemre a vele való bánás sehogy se. Szorított a csizma, szédelgett a fejem, s hogy se egyszerre úgy kihasítottam a kapával a cifra csizmát, hogy megrepett volna bele a szíve a csinálójának, ha látja. Jaj, kiáltottam el magam, nem tudom bizonyosan, hogy örömömben-e vagy ilyettemben. Édesapám pedig rám nézett, s csak ennyit mondott, de ez se haragosan. Látod, így jár a csirke, mikor fecskét akar játszani. Ne kívánkozz te sarkantyús csizmára, mezitláb is megnőhetsz akkorára, mint a bíró fia.